Hello, sziasztok, én Boci vagyok, üdv a Gameorik csatornán. Most bepróbálunk egy ugyanolyan jellegű játékot, mint a Limbo volt, vagy a legutóbb a Toby, a titkos bánya, az ugye nagyon sutyi, alattomos játék volt, sunyi. Szerintem ez, tehát ugyanaz a 2D-s megoldás, szerintem ez nem lesz olyan alattomos, legalábbis remélem, és hát a képek alapján, az adatlapon levő képek alapján, hát minimum milliószor szebb lesz, mint például a Toby volt. Úgyhogy amondó vagyok, hogy kezdjük is el. Amíg töltik kézi. Gondolom kapunk valami sztorit. Geci halak vagy, az biztos. In 1961, you were selected for the Shukovgrad Interonaut Exploration Program SSSR. Despite failing your basic physical and being caught, nem nagyon hallom, mit mond, de azt kihallom, hogy gecire orosz akcentusa van a csávónak. 1962, you boarded a rocket drill containing the experimental device Little Orpheus, with the purpose of descending through the Earth's crust to discover the relative hollowness. Ja, fölvettem az elgátón az audiót 57-re, bocsánat, hogy átpofázom. No, you've lost me, General. Did I do what? You and Little Orpheus were dropped into an extinct volcano to drill to the center of the Earth and find out if we could establish a city there. Note, if you will, that this date is over 3 years ago. Jó, szóval csak így értsétek, a gáton a hang erőssége nem nagyon szoktam bibelődni, max a mikrofon hangerejével. És a game audio az általában ilyen 30-szor szokott lenni, most 57-re vettem föl, hogy halljak valamit a játékból. Hát majd remélem, hogy nem kell szerkezgetni a videót, mert néha van úgy, hogy belőhetetlen így fülesen keresztül, hogy mennyire nyomja el az én hangomat például. Bár az a kijelző szerint azért jóval hangosabban beszélek, mint a játék. Na mindegy, menjünk. Kicsit a lassan indul meg az emberünk, az mondjuk, az nem szimpi nekem, hogy kicsit setes uta, de lehet azért, mert sánta. Adjunk neki időt. A játék már most 1000-szer jobban néz ki, mint a Toby. Bár itt is vannak előtérbe helyezett tárgyak, amitől ilyen 3D hatása lesz. Ivan Ivanovich, can you describe Little Orpheus to me? Of course. It was large and round and had something of a disagreeable smell. I was referring to its technical specification. Ezt jól hallom, akkor főhősünknek is orosz akcentus van, nem értek, miért beszél két orosz angolul. Jó, ezt mondjuk, ezt vártam. Na, már is leszakadtunk, és már is jobban lett a csípőm. X-el ugrálunk. Most folyik rá a láva a fúrónkra? Remélem nem árt meg neki nagyon, meg gondolom ezzel fogunk visszamenni. Ha már egy interjún beszélgetünk az eseményekről, akkor gondolom valahogy visszajutunk. Hát ez szakadjon le alattunk szerintem. Hát vagy nem. The Little Orpheus device contained a radio transmitter capable of sending a signal through miles of solid rock. In order to boost this, a powerful energy source was required. Jó, nem tudom miért állt meg, de az előbb megállt valamiért. Comrade Prevalov. An atomic bomb that you have lost somewhere below the Earth's crust. Ah, yes. Elhagytuk egy atombombát.
Of course, General. I can explain everything. But it is a long and Jó lenne nem a szövegelésre figyelni, miközben mászkálok amúgy, ezt nem tudom miért így oldják meg. But you won't understand where your bomb and little Nem nagyon Orpheus ended szeretem, up de jó, ez a unless I sajátom. start at the very beginning and you let me tell you where I've been for the last 3 years. Ne. Elég fit kis emberke amúgy, azt kell mondjam, így már azért jobban tetszik, hogy nem sántikálunk. Hopp. Tetszik, hogy amúgy nem lebegnek a kövek, annyira nem ment messzire a fantázia, nem lebegnek, bár így a belső földbe azért szerintem az belefér. Mégis tetszik, hogy ilyen rohadt nagy indákon csüngenek. Látványvilág tekintetében kész felüdülés a Tobyhoz képest. Ami valahogy nagyon rosszul operált ezzel a fekete-fehér settinggel. Hát például jó, a Limbo is az volt, de az mégis valahogy jól csinálta, meg az Inside is. Igen? Jó, hát ez így előrevetíti, hogy lesz itt minden is. T-rex, ami meg akar zabálni, fényszemű. Kerülgetős enemi. An extraordinary sight. I realized this must be the fabled land of Pluto, Jó, azt hittem át kell as ugrani, nem documented by kellett. the brilliant scholar Obruchev. Próbálok nem dumálni, miközben ő dumál. Carved by the rocket drill, led down into the wild and mysterious jungle. The rocket drill itself must have snapped in half somewhere below Kamchatka, and little Orpheus bounced out and became lost in that prehistoric forest. If I was ever to get home, my mission was clear: to find little Orpheus. Jó, abba hagyta. Azt meg kell, hogy mondjam, srácok, imádom a settinget. Ez az ősvilág jellegű, belső földes tudsz, az nekem nagyon bejön. Steeled myself. Van igazi kaland Deeper into that prehistoric élmény. jungle, where insects the size of dogs buzzed around. Dogs. What sort of dogs? I beg your pardon, General? Large dogs or small dogs? Big like an ovcharka or small like a barlonka? Does it really matter? Of course. Detail is all important. Ovcharka then, General. The size of an ovcharka. I find it very hard to believe. Would you find it easier if they were the size of a balanka? No. But I am enjoying your attempts to persuade me. Jó, ezt mondjuk hallottam. Hörgött valami dinoszaurusz. Igen. Ja, a zene is, ami tökre kalandfilmes. Kíváncsi vagyok, hol fog felbaszni a játék. Ott az atom. Another part of the rocket drill. Egy But része. still no sign of little Orpheus. De még nincs erre a Little Orpheusnak. Ja nem, a hajónk volt az, vagy a fúró? Ajajajaj.
Jó, és izgalmas is. Hopp. Jó. Oh, hello. Between the trees, I could see huge beasts, larger and more ancient than any known to our modern times. Could it be that Obrachev was right? Olyan, mintha Arthur Deep Conan below the Doyle Earth's elveszett surface, világában lennénk. prehistoric monsters still roam freely. Yes, but little Orpheus. Hát, ja. Kicsit lentebb kell elkapni azt a... Hogy... Hát meg nem hiszem, hogy túlzottan is lentebb sikerült. Látjátok, pont az az ügyesség, amiről beszéltem a Tobinál, hogy nem zavar, hogy megdöglök, mert tudom, hogy az az én balfasságom, nem a játék idézi elő újra meg újra, hogy direkt dögöljek. Megfele. Jó, hát rendben, nyomtam az X-et, de csak odafordult. Remélem sok ilyen lesz még. Tetszik, hogy csávokám élvezi amúgy, tehát nem ilyen depressziós. Hello. Ha ekkora nagy a T-rex. Kicsit olyan nagynak tűnt még a Brachiosaurusok mellett így azért. Értitek, hogy azoknak hosszú a nyakuk, és a fejüket láttam, erre felbukkan egy T-rex, körülbelül így a nyakuk közepette magasságba, ami nem akkora, mint a Brachiosaurus, de ez jóval nagyobb volt. Nem nagyon értem, hogy most ez meg akarna minket enni? Te miért? Tehát, mint a bogár olyan vagyunk neki, értitek? Tehát, miért nem kap el valami triceratopsot, vagy stegosaurus? So it can roar and roar as much as it likes, but it will never be a match for the sharpened mind of the good Soviet worker. All I needed was a plan. Jó nagy volt, az mondjuk igaz. Csak én nem hiszem, hogy egy T-rex szenvedne egy ilyen akkora lénnyel, ami akkora, mint az egyik foga. Ez tologatós művészet. Imagine my shock and surprise to find in that clearing the last part of the rocket drill. More shocking was the fact it had been ransacked. Someone had made off with the tools, the weapons, the rations, and the spare parts for the Pragviev. I began to suspect foul play. Perhaps little Orpheus was not lost at all, but stolen. All I could do was follow the trail further into Plutonia. Mi mentünk amúgy össze, vagy tényleg ekkora ládákkal operált ez a fúró? Mekkora már az a láda a csávóhoz képest? Jó, a méretarányok azok valahogy...
Nem tetszik, hogy a szeménél meg a dino fejénél így el van csúszva így a szín. Mag ott fönt a képernyőnél, mintha egy 3D-s filmet néznék. 3D szemüveg nélkül amúgy. Hát most megint így elcsúsztak a színek. A jobb felső sarokban ott a hegynél látható a piros-sárga. Megpróbálunk átosonni. Olyé. Mit hallgatózik a T-rex? Jó, de ez sikerült kellően parára megcsinálni amúgy. Hú, Jurassic Park vibe-ja van. Elfordulnál valamerre? Mennék tovább. Köszönöm. Valahogy éreztem. So we all agree this was the fabled land of Plutonia, do we? I don't remember accepting that. I will admit it might not have been Plutonia if you are prepared to accept the dinosaur. This isn't a negotiation. Igen, látom. General, you can disagree all you like, but there's very little you can do to persuade me it wasn't a dinosaur. I might not be able to persuade Mit érdekli a T-rexet amúgy egy you. I bogár? can always have you. Tehát nem lehetünk több méretügyileg. Azt tegyük magunkat a pofájuk közelébe. Az jó lesz. Amikor így néz, az lesz a jó pont, hogy indulhassunk. Az mi a faszom volt? Hoppá! Jó, közel voltunk. De valami zene azért lehetne ilyenkor, amikor így lengek, vagy értitek, valami akciódús sztori. Oké, osonó tojások lehetünk, kérdés, mit kezd ezzel a T-rex?
Vagy mi mit kezdünk a T-rex szerint. Mi az? Túl korán mozdultam meg, lehet. Legalább ne röhögne közben az emberünk, mint valami barom. Hát ez így hosszú lesz. Oké. Keres. Na mindjárt legurulunk, azt eltörjük. Ja, kb. Igen. Azt hittem, emberünk hamarabb kiszedi magát belőle, de mégis csak legurultunk és eltört. In an egg. Yes, General. I hid in an egg. I am glad to hear your military training was not wasted. If only I had a single legion of men as brave and ingenious as you, with only 100 men equipped with eggs to hide in, we could roll across Europe in a day. General, are you mocking me? You are as sharp as you are brave, Tavares. Nem tudom, visszajön-e még a Rex. Ja. Az igen, na ez már emberi civilizációra is utal. Az a szobor. Megnézzük, van-e valami a túloldalt, nem tudom, gyűjthető tárgy, mert eddig nem nagyon bukkantunk hasonlókra. Nem tudom, van egyáltalán a játékban ilyen, de majd kiderül. Itt nem volt, az biztos. Na, kis csávó. Innen föl tud menni, az előző oldalról nem tudod. Mi a fasz? Na. De kelleni fog valami mászóka. Igen, tudom, emlékszem. Már tutoriálnak mondtam, hogy igen, ilyen már volt. De látjátok, azért ez is jó tutoriál, két funkciót tanultunk meg eddig, ugrani, meg tolni. Ez nem az, hogy és megy 25 perc, nem az, hogy mondjuk 25 perc alatt 6 millió gombot tanuljál meg. Jó, mondjuk olyan sok nincs is ebbe a játékba.
Ez nekem miért jó? A továbbjutás, azt húzzam el. Oh! Igazi rontópál vagyunk amúgy. Hát akkor... Van egy ilyen blur keretünk, hogy a képernyők közepe kb. Amúgy... most kezdesz eldumálni te is. Buried in that jungle deep below the crust of the earth. Who would have thought it was possible? Who indeed? It is of course a shame you didn't think to record the moment for posterity and help us all to get over our disbelief. But I did, General, I did! My training was excellent, and I immediately took out my comsomolets and began to document all I could. Szóval, hogy van egy ilyen egy ilyen keret, egy ilyen körben, ami a kör közepén van, az nagyjából a helyén van és éles, és színügyileg is korrekt, ami viszont így a képernyő szélére kerül, az már így eltolódnak a színek. Ez mondjuk ez annyira nem tetszik, hogy én ennek nem érzékelem művészi hatását, és még zavar is amúgy. De tényleg ezt az egy kis apróságot leszámítva, annyira nincsen baj ezzel a játékkal. Még. Igen, nyomva kell tartani, ezt elfelejtem néha. Megpróbálkozunk vele. Vagy nem. Ugye próbálom megnézni, hogy vannak rejtett cuccok, és ezért egy pályánál, ha esély van több útirányra, akkor valamelyik lehet, hogy egy ilyen rejtett cucchoz vezet, de itt tényleg eddig olybá tűnik, hogy nem. Jó, akkor azt ott fönt kell odatologatni a másik szélére szerintem. Hopp. Köszönöm. És úgy tudunk majd fölmenni. So, where is this camera now then? Ah, General, yes. What of course I meant to say was my training was excellent, and I immediately reached for my camera, only to realize it must have been torn from my utility belt in the crash and lost forever in that forgotten jungle. Szerintem amúgy emberünk kamuzik az interjú alatt, csak kitalálja. Ellopta az atomot. Eladja a nyugatnak. Az hülyének adja be magát. Vagy tetteti magát. Előad egy ilyen sztorit. Jön vissza a barátunk. Perhaps it was angry it had been fooled by an egg-wearing idiot. That is unkind, General. It may have been small of brain, but it was grand of stature. Whereas you, Ivan Ivanovich, are lacking in both departments. Presuming there were no more eggs to hide... Ha jól hallottam, most beszéltek az apróságunk problematikájáról. Please, do tell me, what was this brilliant plan? I ran like hell, General. Mondjuk itt pont nem ez a zene dukált. Ez már jó. Alakulunk.
Továbbra sem nagyon értem, mi a faszt akar tőlünk a T-rex, de... Will our intrepid yet doomed hero survive the jaws of the ferocious dinosaur? Will he meet his end miles underground as an aperitif for a ravenous raptor? What dark secrets could be buried in the lost city of Agatha? Will the general ever discover the location of his lost bomb? All of these questions and more will be answered in the next exciting episode of Little Orpheus! The Lost Recordings mode is now available. Ivánnak hívják az emberünket amúgy. Jó, igen. Episode 2. What luck! What a miracle! One moment I was rushing into the fetid tonsils of that horrible monster. The next, I was plummeting downwards to the jungle floor beyond its reach. I prayed I would land on something soft. Na, rambózd meg, rambózd meg! Nothing could have prepared. Próbálj már meg egy fágat eltalálni, vagy valami haver. An epic saga of pride, power and revolution. Au! Struggle for freedom, the likes of which our world Jó, ami has összetört never az seen. előzőnél, azt a második helyre rakta, mondjuk úgy. Ez így érdekes, hogy így epizódokra van osztva. Nem sok értelmét látom amúgy. A T-rex ez nagyon meg akar minket zabálni amúgy. Hello! Oké. Figyelgetnek. Ezek kis pigmeusok? Vagy hát nem is olyan kicsik amúgy, én vagyok a kicsi. Nem úgy néznek ki, mint akik ezt a világot mondjuk összeépítették. Hello. Csak átutazok. Maradj nyugodtan. Nem zavarsz. An earlier race of people. But why were they so fearful of those ancient gates that lay just beyond their village? And why did they seem to recognize me? Why? Hát mert talán olyan idegenül nézel ki. A felnőttek normálisnak tűnnek, a gyerekektől kicsit félek. I'm also wondering why. No, a kaksh, general. Who was I to question such things? Trapped as I was deep underground. I was more curious, I must admit, about the location of little Orpheus. Ez gyere volt? Mert akkor megyek. Talk of a great city, might Gyere, meghívunk vacsorára. get your nymph squatted like savages in huts at its boundary. Te leszel a They did. fogás. And Jövök, the jövök. answer to that mystery lay beyond my grasp at that point. Because it was a wonder, it truly was. Ez volt a teszt, hogy értelmes lény vagyok? Vaj. The
the lost city of Agartha. I hope I may one day see it Agartha, myself. persze. General, if only you could. Unfortunately, as I shall explain, should you seek Agartha now, you wouldn't find it. It has been utterly destroyed. Utterly Köszönöm, hogy destroyed. beindultál Utterly, végre. General, a tragic loss. A convenient loss. I imagine archaeologists weeping as I tell you. But most importantly, before we continue, you must understand one crucial fact about its destruction. Which is? It wasn't my fault. Hello. Ez az ilyen agártaiak börtöne? Na. Those poor, unfortunate Minkf, trapped and kidnapped and dragged away, only to return as vicious foot soldiers to some unknown tyrant. Értem a szituációt, jó. There was something familiar about the Stokovna they were forced to wear on their heads, which I was sure were being used to control and enslave them. And what was that? General, it curious. Az a bajom az irányítással, hogy a gombok nem közvetlenül, hogy is mondjam, nem tudom megfogalmazni, gyerekek, de olyan, mintha lenne egy ilyen külön egy gombnyomásnyi delay benne. Tehát ha mászok fölfele, akkor nem ugrik automatikusan balra, hanem először odafordul, és aztán ugrik balra. Nem annyira fluid. De még közel sem vészes amúgy. Ma olyan gyanús volt, hogy itt már jönnie kéne a dögöknek. Hopp, na. Ezt mondtam a két útirányról. Nem? Nem húzzuk meg. Ez már olyan fény? Nem, ez már ajtó. Igen, valahogy meg kéne húznunk azt a kart. Lehet, hogy 400-et kéne nyomnom. Majd kört próbáltam az előbb. Ja, vagy ha meg kell... Meg kell várnom, amíg beáll. Igen, kicsit jobb, mint ha ilyen lassú lenne, mint ha lenne némi pár másodperc reakcióidő. A művelet végrehajtása meg a cselekvés között. Ki mondta, hogy á. Miért volt az?
An ancient technological metropolis, powered by a glowing resin carved from the very earth? A glowing resin carved from the very earth. Do you see, General? I fear you are about to enlighten me. Little Orpheus must have been drained by the impact, but whoever had stolen it and brought it here was no doubt planning to use the Agarthan resin to charge up the atomic bomb, restoring the device to its full potential. What sort of man would come up with such a monstrously reckless scheme? Perhaps the type of man who has such limited understanding of atomic energy that he thinks an ancient metropolis can be powered by shiny marbles. Annyira nem is bonyolult eddig amúgy. Látjátok, ezt mondtam a izénél is a Tobinál, hogy ott ezek a tök egyértelmű dolgok voltak elrejtve. Még pluszban, csak nem értem minek, mert így a szórakoztató szerintem nem úgy, hogy a tök egyértelműt elrejtett, hogy ne legyen egyértelmű, az nem nehezíti a játékot, az csak idegesítővé teszi. Fasság. Ezt ott a Tobinál kellett volna elmondanom, de mivel, hogy most ezzel játszok, így adja a jó példát ez a játék. Hát elvileg jó leszek, ha nem akkor tolom, amikor rám néz. Látjátok, egyszer nyomtam X-et és hátrafordult. Még egyszer nyomnom kell, hogy ugorjon. Valamiért azt hittem, hogy át tudok ugrani. És át tudok. Onnan vágom, hogy az előbb akkor miért nem sikerült. Megvárjuk. Nem hajtat a tár. Az igen.
Mi a fasz? Miért nem kapaszkodtál meg, barátom? Ott vezeti valaki azokat a madarakat? Ja. És ezt miért nem sikerült korábban? Úgy értem, leestem amúgy is, tehát... És meg kellett várni, hogy végigérjek rajta, hogy ugyanúgy leessek. Fasság, meg lehetett volna csinálni úgy, hogyha balfasz vagy és leesel, akkor is ez a képernyő következik. Mindegy. Az olyan, mint a... Olyan, mint a Dragon Ballba, de a Kakarodba megnyerni egy versenyt a Saiyan szagába Vegeta ellen. Csak azért, hogy aztán a cinematikba hülyére verjem. Tehát ilyen feleslegesnek érzem. That was the chief designer? The sweaty little fat man with the bad hearing? Mind your mouth, Ivan Ivanovich. Na, menjünk már. And don't think you can distract me by slandering one of the great visionaries. Nem kell tekerni az analógot hozzá, csak egyszerűen nyomvat kell tartani a négyzetet és magától teker. Az első néhány próbálkozásnál még nyomtam az analógot. Azt hittem, hogy nekem kell tekerni. De nem. Pontot hiányzott egy darab a kerítésből, jó? Azt hittem, át kell másznunk. Pillanat. Jó, haladjunk. Those enslaved Mink were trying to stop me. I was sure of that now. I find myself sympathizing with them, I must admit. No, General, then I have failed to win you over. Uh-huh. A point of agreement at last. Vagy ideje? Pont nem. Itt gurigálnom kéne amúgy a cuclit? Sanszos. Erre, hogy nem tudok sprintelni a csávókával. Jó.
Induljunk már el mi is, hello. Ask again, General. Are you mocking me? That would be unprofessional, comrade. I will try harder to convince you then. It is, after all, a cautionary tale of unleashed tyranny. It is a cautionary tale of unleashed idiocy. Do continue. Meg kinyomja el ezeket a lényeket. Jó, haladunk. I stepped from the cable car onto a plateau at the center of the city, where a palace, a vast acropolis, stood. I was reminded of Chelyabinsk Sorg. May I ask how you know of Chelyabinsk Sorg? My Aunt Masha was a traveling tinker who married a beef investigator from Zlatoust. She told me of a secret but wonderful city in the west. An edifice of sheer power, humbly serving the will and needs of the people. Yes, unfortunately, that story didn't end so well. No, that's what Auntie Marcia told me. And perhaps that is why I was also reminded of it. Because the moment I touched the floor in that place, I could tell something was very, very wrong. The ground had begun to shake alarmingly, and the whole city felt as if it was shuddering. I could only imagine what I would find in the heart of the vast temple. If it isn't a giant glowing marble, I'm going to be very disappointed. Megpróbáltam a láncot elkapni, nem tudom miért. Próbálom a négyzetet nyomogatni, hát ha tudok a gömbbel kezdeni valamit, de nem, akkor csak ennyi. Menjünk tovább. A huge resin sphere that overshadowed all of the others. I caught glimpses through the twisted architecture. And it was then I saw him. Him? The thief, the enslaver, the tyrant, sucking the power from this wondrous city as he drained the very lifeblood of the ancient civilization and drew it into the atomic embrace of little Orpheus. With a song in my heart, I raced onwards to stop him. Ott igen, remekül sikerült.
Jó. Elsőre nem úgy tűnt, mintha össze akarna jönni, de... Igen. Hoppá. Meddig néznek így fölfele? Vagy... Ja, azért van benne némi par, hogy pont akkor fognak rám fordulni, amikor ott futok el. Na, hopp, hopp, kaszi. És visszamegyünk föl, oda, ahonnan leestünk, amúgy. Jó, hát akkor megérte. Monster general, willing to bring down the mountain itself upon Agatha and bury it forever in his ruthless scheme. I could not save that wondrous place, general, to my shame and regret. But I resolved myself to avenge the myth, to recapture little Orpheus. Na nem már! Tyrant to justice! Azért ilyenkor... Némi időhúzást érzékelek. Hogyaj! Én mondjuk nem tudom, mitől álltam meg a levegőben, de jó. Valamitől így plafont értem, vagy nem tudom, itt láthatatlan fal megállított volna. Nem hiszem, hogy lefele lenne az irány, de... Careless hero fall forever Episode in vége. those unknown skies? Will he discover the identity of the brutal thief commanding the army of the Menk? What chance does he have of ever returning to his beloved homeland? Itt már lebegnek a sziklák. Patience last. All of these questions and more will definitely be answered in the next exciting episode of Little Orpheus. Na, pillanat és jövök szerintem. Föloldotta a harmadik részt, remek. Jó. Whales and worms. Bálnák és kukacok.
Hát jó. Oké. Plummeted down through that weird sky towards a great turbulent ocean that roared and swelled. A ferocious sea that offered no hope of survival. I thought of home and wept, unaware that in an instant my fortunes would be changed by an event so bizarre I almost hesitate to tell you. And it happened like this. Szóval a mostani epizód egy bálna belsejébe fog játszódni. Aztán lesz sivatag a bálna után. Majd a kurva nagy kéz. A giant whale? It was huge, General. You were swallowed by a giant whale. Yes, General. You look remarkably A well. giant whale, amikor így mondják, hogy óriás bálna, az akkor csak úgy mondanám, hogy amúgy se, éppen kicsik. And I assume you are now going to tell me Jó, mondjuk ahogy bekapott minket, nem tűnt ilyen nagynak, this csak mondom. giant whale. Naturally, General. And I must say, it really was a fascinating glimpse into the interior life of one of the Kukacok vajon world's csak a most setting részét magnificent beasts. képezik, vagy veszélyt I is fognak consider myself jelenteni? a wiser man after this experience. Hát köptek, azt látom. Hű, mindig imádok ilyeneken keresztül menni. It was an extraordinary place, General. I could perhaps deliver a lecture on the igen. subject to Moscow University Zoological Society, if you like. Lehetne, hogy haladjunk. Jó, köszönöm. The Moscow University Zoological Society has, I suspect, better things to do than listen to the ramblings of a man who claims he was swallowed Milyen by a sziklák whale. vannak a bálna belejébe. It is a shame, General. People can be Hűha, so sietni kell, én úgy closed-minded. I, érzem. on the other hand, have little Menj, choice. menj. For your own sake, Ivan Ivanovich, I must urge you to be brief. Jó. Absolutely, General. I will tell you directly of my miraculous escape from the belly of the whale. You simply won't believe what happened next. That is becoming a dangerously overused phrase, comrade. Nem tudom, elsüllyed a láda, ha ráugrok, de... Egy dobbantás megérdemel a dolog. And so I found myself deep within the whale's organs. A strangely beautiful place. A sort of fleshy wonderland. A glade of polyps and globules. A landscape as awe-inspiring in its way as the forests and mountains of Altai. Oh, my home, General, that I yearned and longed for and only hoped, as I hope now, that I Mutáns could one bálna. day step Aknával. I think we're all longing for home at this point. Oh, with Vízi warm akna. Nem is slippers, kevés. a mug of Milyen gyomorégéssel lehet, ha and az a bedurran. roaring fire. Not far from home, trapped inside a monstrous fish with only the strange and evil-looking worms that Ez is az jó nagy hajókorlát az emberhez képest. Itt a méretek azért elég rendesen váltakoznak. But no, General, I could not. I had to escape, to find little Orpheus and my way back to the surface and home. Még megmondom őszintén, ez a bálna belsejébe levő setting az annyira nem jön be, mint a dzsungeles. De nem vészes. Abszolút nem vészes. Hát most nem kapukon megyünk keresztül, hanem... Na.
Worms, you say, living inside the whale. Oh, they were horrid things, those worms, General. And most unwelcome, I would say. Parasites. Just how rampant their infestation, nor of the tremendous sizes they could grow to. At that point, my thoughts were only of escape. And I had a plan. Yes, I'm sure you did. Milyen jól tud rögni magára a csávó. Tetszik, hogy imádja az egész Toby. Hoppá. Eléggé meg van fertőzve a bán a belseje, hogyha a kukac eltávolításával kapott egy kis szint, akkor nyilván a kukacok okozzák, hogy ilyen retegzöld minden, úgyhogy... Tehát nyilván részei a bélflórának. Jó, hát ez a mázzi mullott amúgy. Rendesen beszopotta valami ével. Hoppa. Worms, they made your Nivirayatni whale sick. Wherever they attached themselves, the flesh Menjél. would and die. It was a truly distressing sight. And I resolved myself to assist the whale by removing the leeches wherever I could find them during my escape. Ugorj. Ja. Elmondom, az izgalmas. In my mind, it was a simple plan, General. I would climb up through the whale's throat into its mouth, then wait until it opened it to feed and swim out. Ah, yes. Brilliant, Ivan Ivanovich. Only one or A brilliáns terv tényleg, igen. For example, És mit csinálsz az óceán közepén, that haver? the whale will likely be deep underwater when it ate. We prava, General, but I am a strong swimmer. Ja, hogy jó úszó, oké, hát én kérek elnézést a We kérdésért. took constitutionals in the waters of Lake Baikal. In fact, my mother often called me her malinki marskoi kotik. Az miért repült Worm az a for a kukac? giant whale, huh? At the risk of repeating myself, it was huge, General. The Moscow University Zoological Society may be interested after all. Mindegy, részletkérdés. Let us take a moment. Na végre valami szép kék
Setting. Your ridiculous plan to escape through the mouth of the whale failing, you would now have me believe you had embarked on some misguided crusade to free it of the worm infestation. To what end, exactly? When one suffers, we all suffer, General. Miért van egy szem a bána belsejében? Your ideological commitment is admirable, comrade, but... I concluded that if I could find the root of the infestation and neutralize it, the whale could mount a spirited counterattack against the worms. Az jó. Legalább a bána pajti. És hogy akarunk elintézni ennyit? Hát, Anyád. Ez azért nem jó megállni, mert idővel elkezdenek köpni ezek a genyók. Na, kapd el! Köszönöm! Mi? El se kapott, csak... Elment alattam és eltűntem a képernyőről. Gyere már! Köszönöm. And then, victorious, the whale would surface to expel the remaining poisonous muck and slime from its body. And at that point, I could escape through the nearest convenient orifice. In this case, most likely the blowhole. That is the most revolting thing I've ever heard. General, we are Russians. We have withstood the sheer force of nature Ha valahogy and adja magát, emerged hogy triumphant. kimutogassam. Expedition through the nasal sphincter of a gargantuan whale is... Jó, és amíg beadta az animációt, hogy lerázza magáról a trutyit, addig már simán egy szinten följebb lennék, de nem, ki kell várni. Menjél, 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 menjél. Gondolom kicsit lassan reagál. Jó, megint megvártuk, amíg legyen esélyünk ugrani egyet. I suppose you would have me believe that the whale was grateful to you. Oh, well, General, that would be presumptuous. I doubt it was even aware of my presence. But I had more immediate problems. For if the whale might have been relieved by my actions, the worms were enraged. Worms do... Furious. Worms Incandescent. do not feel... Violently indignant. emotions. Demented, General. Deranged. Enough! Valami, de nem nagyon lenne minden. Where is Where is my bomb?
Unless you are trying to dull me, the whale smoked that as well. Nem volt That túl would be jó. absurd. Az a baj, hogy lehet slide-oltam volna magamtól, ha nem teszed be a képet, mintha valami új tutoriál elem kerülne bele. Játékocska, menjünk már! Where? Kicsit azért időhúzós. Where is my bomb? Unless you are trying to dull me, the whale. Az így oldalról jó eldönteni, hogy mikor vagyok amúgy That would be absurd. a bélhurok alatt, vagy mi a faszom Your ez. story is absurd. Ami a bánában van ez a This whole gyökér. ridiculous fairy tale Nem- is absurd. Jó, nem mindig látom, mikor vagyok alatta, mert olyan szögből mutatja, hogy a faszom ki van. Na, menjünk már. Where is little Orpheus? Where is my bomb? Unless you are trying to dull me, the A whale próba smoked szerencse, that jó, as ez well. sikerült. It not, General. That would be absurd. No, Ivan Ivanovich, you are absurd. Your story is absurd. This whole Okay, ridiculous jó, mondjuk. fairy tale is absurd. Hát, határeset. Mondjuk, hogy ez is. Az átugrós. Dettó. Jó, féltem, hogy nem ért ide a másik inda, aztán bele a savba. Will our brave yet foolhardy hero escape the És furious harmadik worm? rész vége. Will he be doomed to spend his days trapped in the innards of a bad-tempered cetacean? Where is the whale swimming to in such a rush? And what will it do when it gets there? Is the general about to lose his temper and order the cosmonaut shot? All of these questions and more must surely be answered in the next exciting episode of Little Orpheus! Hát jó. Érdekes, hogy így részekre van osztva, és mindegyiknek van stáblistája is. The Battle of Sunny Coland. Flew from the whale's blowhole like a supersonic jet. And below me, the ocean became a sheltered bay studded with wild shapes. You will be amazed as my epic journey unfolds. For here, it was about to take a most unexpected turn. And it happened like this. It was a beautiful but deadly wasteland. Freezing cold, brutally chilling, enough to kill a man in hours. Yet here you are. Indeed, General.
An impoverished childhood playing in the streets of Omsk during those bitter winters had made me hardy. I thought you said you grew up in Altai. Ah, General, the life of a poor toy maker's family. We had to move from place to place just to find work. Sanikov land, eh? Of course, Sanikov himself reported nothing more than a bluish fog on the horizon. Your island may be nothing more than the product of overactive imaginations. General, consider this. Imagine taking a simple peasant, a pig shepherd, for example, and telling him one day humans would fly around the earth beyond the sky. He would say you were stark raving mad, Saldafon, a ridiculous Kazyol Baradati, a buffoon stuffed into a military uniform, a pridurak, a chuchela tuparile. This peasant of yours had better watch his mouth if he doesn't want to spend his holidays in Solovyetsky. Perhaps you should return to your stall. There in the cliff, I could not believe it. A hairy elephant,
trapped and frozen in the ice. A mammoth? No, General, a hairy elephant. Who would think such a thing could be? Trudged onwards through the blizzard, one foot grimly in front of the other, blinded by the snow, my nose becoming quite blue. My thoughts of home crushed under the weight of the plummeting temperature. I am bored, Ivan Ivanovich, and sick to my teeth of listening to this rubbish. Let us speak plainly now. You will tell me where my bomb is, or I will have you shot. I am just getting to that, General. Shot! Comrade Primal! Shot with real bullets, fired from a real gun, not some ludicrous Bultavia about lost cities and dinosaurs and mink and mammoth. It was a hairy elf. No! I will not tolerate any more! Where is the bomb, Ivan Ivanovich? Where is little Orpheus? It was right there. What? It was there. At least I realized it must be. Where? Here? On Sonic land? Yes, General. Because as the storm began to clear, I realized with a strange excitement and trepidation that I was not alone on Sonic land. Wait. Go back. You say these lifeboats came from Zarya? A Russian ship? Zarya returned home, but not with all of her crew. And here were the missing lifeboats, trapped in the ice for all of these years. And it could only mean one thing. That you are continuing to hang lapsha on my ear.
Baron Edward von Toll. Of course, I remember reading about his tragic expedition at school. We were taught he had died a hero's death out on the icy wastes, searching for Sanikov land. Yet what if, in doing so, he had sailed accidentally into the interior, deep below the crust of the world? A fellow citizen of the surface. I had to try and find him. A dead explorer stole my Not dead, General, but quite insane. Perhaps it was the loss of the arm or the leg, or the long years in isolation. But Toll was clearly mad. You should have got along perfectly then. How I wish we had. But no, General. Whatever Toll's intention with little Orpheus was, I had no time to consider it. I was in mortal peril once more. Elnézést, off voltam a hangomat egy kicsit. Szóval így a 7. Quick Time event után már kicsit azért unalmas, plusz nem nagyon van katarzis élmény a játékban, tehát úgy értem, hogy az elveszett világban már ugye az 5. dolgot sikerült elódázni, illetve elsomfordálni. Abban a szában pedig, ahol meséljük a történetet, ott most ódáztunk el egy főbelövést. Azzal, hogy megtaláltuk ide bent a bombát, de mégse találtuk meg, tehát... Egyetem lehet, hogy elmondtam már, de ott, amikor eldőltek az oszlopok, akkor agyonnyomhatták volna a T-rexet. Sőt, szerintem ezt már mondtam, de nem tudom, valahogy kibújtunk ez alól. Na most hogy jön a félkarú, féllábú csávó ezekhez a monitorfejű... kurva anyjukhoz? And how else could they be so different from their freed comrades? These odd helmets they wore, it was the science of our times, no doubt about it. Although fused with some strange crystal technology I could not recognize. To be honest with you, it didn't seem appropriate to stop and ask them. Menjél már, ne fuss rá. Vagy ne googoljál, bazd meg. Kicsit időhúzós játék amúgy. Menjél! Ne, itt már ahol tényleg googolni kéne, ahol közel vagyok a fényhez, effektíve majdhogy nem benne állok, itt pedig már futna. Ott, ahol semmi nincs, ott meg googol. Nem nagyon értem. Kicsit el lenne csúszva az időzítés. No. This Toby. You say he was an explorer? Yes, General, he was. He vanished some 60 years ago. I remember the story well. And you say he stole little Orpheus? To get home, General, to get home. I think he must have thought he could use the atomic bomb to blast his way back to the surface. Brilliant, Ivan Ivanovich! And you expect me to believe that a 100-year-old madman not only survived below the Earth's crust, but enslaved his Mienkiv, explored the lost worlds, and discovered the secrets of atomic power, all by himself? A Tsarist general!
An imperialist, no doubt harking back to the terrible days before the Great Revolution. And Estonian. Estonia. Estonian, General. They are wily people. Hát bazd meg. Nyilván nem véletlenül volt itt a kerékse, igen, tudom. Nekünk 2 gomba került az ugrás. The slave mines stretched away into the distance, and I sometimes wondered if I would ever find my way out. But I never gave up, General. Of course you didn't. You are a hero, Ivan Ivanovich. No, General, no, I am no hero. I am a simple toymaker's son from Tomsk. Omsk. General? Omsk. You said Tomsk. I said Omsk. You said... Érdekes, hogy itt tart a beszélgetés azok után, hogy főbe akartak lőni 10 perccel ezelőtt. Mert az előbb miért nem? Ha benne voltam a fényben. Ez érdekes volt, lehet simán tovább is tudtam volna menni. Jó. Mekkora láda már az is. Ez így érdekes. Másik oldalra ugrunk le. Oké. El is sorulhatott volna egyszer. Nem baj, megkerültük végül is. Föl vagy le? Föl. És pont elmegy. On we flew across the deserted, frozen plateau. I was single-handed in my pursuit, dogged in my determination.
Ouch. De nem tudom, nem voltunk benne a hógolyóban. Vagy a hógömbbe. Széttört, és az ember nem nagyon esett ki across the belőle. deserted, frozen plateau. I was single-handed in my pursuit, dogged in my determination. Próbálunk a végén ugrani viszonylag. I would take back little Orpheus and prevent Toll from detonating the bomb. Ah, you are as humble as ever, Tavares. Well, General, you are a great military leader, a great strategist, whereas I am simply the humble son of a watch toy maker, and driven by patriotic fever, with no regard for my own safety. I rushed blindly on. Hát de nyomtam a... Well, General, a great military leader, a great strategist, whereas I am simply the humble son of a watch toy maker, and driven by patriotic fever, with no regard for my own safety. I rushed blindly on. Köszönöm, hogy ezúttal átugrottad. Hát... határeset. Jól fogunk, hogy lassítás lesz a vége. Ugye amúgy nehéz ugrabugrálni, hogy nem látom a pályát. Kapunk valami erőt ezzel a sisakkal amúgy? Will our courageous yet unfortunate hero drown in the depths of an inhospitable frozen sea? Will he thaw out in time to prevent Toll from detonating the bomb? Will the general holiday in Omsk next year? Or Tomsk? Or perhaps both? What exactly is the difference between a mammoth and a hairy elephant? All of these questions and more should almost certainly be answered. Jó, meg volt a hógolyós, a bálnás, a T-rexes, a fényfejűes, most még csak a piramisok vannak hátra. Elmondom, hogy ugorjunk is. Na, nézzük, mi van hátra amúgy. 5, 6, 7, 8, 9. Hát még 4 epizód van hátra. Nem bánom, nézzük meg, hosszú videó lesz. Ja, nem, 5. Fasz lesz belőle egy második rész, most ne legyen több mint 2 óra szerintem. De amúgy teljesen jól el vagyok a játékkal, tehát mondtam azt a pár dolgot, hogy mondjuk nem nagyon van katarzis élmény, van benne kaland, de katarzis nem nagyon. Tetszik a settingje, kicsit mondjuk lassú az irányítás, de az nem baj. Tökre élvezhető amúgy, úgyhogy ha gondoljátok, akkor próbáljátok majd ki, ha lehetőségetek nyílik rá, tök szórakoztató, esetleg gyerekeknek is jó lehet. Úgyhogy sziasztok, legyen szép napotok, vigyázzatok egymásra és vigyázzatok magatokra is. Ciao.